Sziasztok! Ma ismét egy különleges témával készültünk, ugyanis elhozzuk nektek a csatorna legidősebb magyar kasznyait, plusz idén 2 darab évfordulót is ünneplünk. 130 évvel ezelőtt, 1896. május 8-án Ferenc József felavatta a milleniumi ünnepségeket, és utazott az újonnan átadott Kisföld alattival. De miért volt ez olyan különleges? Deríts ki a videóból! Szeretettel köszöntök mindenkit itt a BKV Föld Alatti Vasúti Múzeumában. Én Győrfi Judit múzeológus vagyok, és szeretném a csatorna nézőit meginvitálni egy kis látogatásra a Föld Alatti Vasúti Múzeumba. Én fogom bemutatni majd a kiállítást, néhány érdekes kiállítási tárgyat, amin keresztül pedig bemutatnám a Föld Alatti Vasút 130 éves történetét. A Kisföld Alatti idén ünnepli a 130. születésnapját, 1896-ban adták át, mint a kontinens első föld alatti vasútját. Ezt megelőzően ugye csak Angliában, Londonban épült hasonló föld alatti, illetve az még ugye gőzüzemű volt, a budapesti már eleve villamosüzeműnek épült. A múzeumnak külön érdekessége, hogy a felszín alatt található, ez ténylegesen a föld alatti eredeti alagút szakasza volt annak idején, tehát 1896-ban, amikor átadták a kis föld alattit, akkor ebben az alagút szakaszban közlekedtek a járművek. Viszont amikor az 1950-es években elkezdték építeni a 2-es metrót, akkor ezt a szakaszt egy kicsit arrébb kellett helyezni, kicsit módosítani kellett a Kisföld alatti vonalát az újonnan épülő 2-es metró vonala miatt, és ezt a szakaszt akkor üzemen kívül helyezték, és a későbbiekben, a 70-es években, amikor felmerült, hogy a Kisföld alattinak egy ilyen kiállítóhelyet kellene valahol kialakítani, akkor kézenfekvő megoldásnak tűnt, hogy itt legyen ebben a kis szakaszban. Ennél autentikusabb helyszínt keresve se lehetne találni neki, és végül is akkor itt került kialakításra a múzeum. Hogyha körülnézünk itt a múzeum előterében, akkor azt láthatjuk, hogy hasonló kép fogadja a látogatókat, mint annak idején a Kisföld alatti utasait, ugyanis amikor az 1995-ös felújítás során az állomásokat megújították, akkor a múzeum is új arculatot kapott. Ha megnézzük, akkor például a falakat az eredetihez hasonló zsolnai csempeburkolat fedi. Ugye ez ahhoz hasonló, tehát ez nem az eredeti, viszont ha oda nézünk a szemben lévő falra, akkor látunk egy Gizella tér feliratot, ami viszont tényleg az eredeti állomás felirat volt a Gizella téri végállomáson. Ez a mai Vörösmarty tér végállomás akkori elnevezése volt, és ezeket a csempéket akkor, amikor a múzeumot itt kialakították, akkor ide helyezték át, tehát ezek eredeti darabok. A másik, amit szeretnék kiemelni, ezek az emléktáblák, amelyek szintén az egykori Gizella téri végállomáson kaptak helyet. Ezek a márványtáblák egyrészt Ferenc József uralkodónak a látogatását, föld alattin történő utazását örökítik meg. Ugye Ferenc József az 1896-os milleniumi ünnepségekre látogatott Budapestre, és mivel mással utazott volna ugye a városligeti helyszínre, mint az új közlekedési eszközzel, a Kisföld alattival, ugye megcsodálta ezt az új technikai vívmányt, és az utazás végén pedig idézőjelben mondom, hogy megengedte, hogy ugye a vasút felvegye az ő nevét, tehát innentől kezdve a vasutat Ferenc József föld alatti vasútnak nevezték el, és 1949-ig ezt a nevet viselte. A másik két tábla, amit mögöttem látható, ez az építkezésben résztvevő közlekedési társaságoknak a vezetőit tartalmazza, városvezetőket, akik az engedélyezési eljárásban szerepet játszottak, tehát mindazoknak a neveit, akik nélkül nem valósulhatott volna meg a föld alatti vasút. A
Az első táblán külön kiemelném Balázs Mór nevét. 1896-ban ő állt elő a kisföld alatti megépítésének ötletével, mégpedig azért, mert hát valamilyen módon a belvárost és a városligetet szerették volna összekötni, hogy ott is legyen valamiféle tömegközlekedési eszköz. Ugye az Andrássy út, ami nem sokkal korábban épült ki, gyönyörű villákkal, palotákkal, hát nem nagyon szerették volna, hogyha ott az ott lakók nyugalmát valamilyen felszíni közlekedési eszköz zavarja meg, illetve hát városszépészeti okokból sem engedélyezték a felszíni vasútnak a megépítését, és ekkor Balázs Mór azzal az ötlettel állt elő, hogy akkor a felszín alatt kellene föld alatti vasutat építeni, mert hogy Balázs Mór, aki fiatal mérnökként járt Londonban és tanulmányozta az ottani föld alattit, azt gondolta, hogy ez a lehetőség ez itt is megvalósítható. 1896-ban ünnepelte az ország a honfoglalás 1000 éves évfordulóját, és erre mindenféle ünnepségeket szerveztek, terveztek a városban is, országszerte is, és Budapesten ennek az ünnepség sorozatnak a központja az pont a Városligetben volt. Őfelségeik 11 órakor érkeznek meg, és az udvari sátorban, rossz idő esetén az ünnepélyek csarnokában felállított tribünre mennek. Az urak teljes díszben jelennek meg, a rendek nagykeresztjeinek szalagjaival, a véderőhöz tartozók a szolgálati jelvénnyel. A kereskedelmi magyar királyi miniszter, mint a kiállítás országos bizottságának elnöke, megteszi jelentését őfelségének, és a kiállítás megnyitására legmagasabb engedélyét kéri. Ő felsége erre a jelentésre válaszolni méltóztatik, és a kiállítást megnyitottnak jelenti ki. Ha tovább haladunk a kiállításban, akkor itt rögtön az elején láthatunk egy címert, ez pedig nem más, mint Balázs Mór címere, aki egyébként nem volt nemesi származású, de pont a fővárosi közlekedésben játszott szerepéért Ferenc József az uralkodó nemesi címet adományozott neki, és ez volt az ő nemesi címere, amit hogyha közelebbről megnézünk, akkor felfedezhetjük rajta a kisföld alatti alagútját, nem véletlenül, ugye ez lett az egyik ábra, illetve a másik, amit megtekinthetünk, a szárnyas kerék, ami ugye a vasúti közlekedésnek egy jellemzően használt kis ikonja. A felirata, a per ardua gradior, szintén az ő tevékenységére utalhat, ami ugye magyarul annyit jelent, hogy a nehézségek árán, nehézségeken keresztül emelkedem. Ha tovább haladunk a kiállításban, akkor egy nagyon szép kis épület makettet láthatunk itt. Ez az épület pedig nem más, mint a kisföld alatti egyik lejáró csarnoka, mégpedig az a lejáró csarnok, ami pont itt állt fölöttünk a Deák téren annak idején, mert hogy minden állomáson, 11 állomással készült el a kisföld alatti, minden állomáson ilyen gyönyörű, szép lejáró csarnokok épültek, illetve hát ha a két szélső kis részt megnézzük, az egyik irányba is, másik irányba is haladó lépcsők fölött voltak ezek a kis lejáró csarnokok, és itt a Deák téren volt ez a legnagyobb méretű, ahol ezt a két kis lejárót egy ilyen kupolás nagy csarnokkal kötötték össze, és ebben a nagy csarnokban mindenféle üzlet, például virágárus kaptak helyet. Hogyha ezt a kis modellt itt megnézzük távolabbról, akkor látunk egy ilyen kis keresztmetszeti ábrát a föld alatti alagútjáról, és rögtön feltűnik az, hogy hát egészen a felszín alatt helyezkedik el ez az alagút, és nem csak, hogy nagyon közel a felszínhez, hanem meglehetősen alacsony a belmagassága is. Ezt egyébként itt élőben is láthatjuk, hogy meglehetősen alacsony. A 3 métert sehol nem érte el ez az alagút. Ennek pedig az volt az oka, hogy a körúti főgyűjtő csatorna és a felszín alá kellett beépíteni az alagútat, tehát a csatorna mélysége határozta meg, hogy milyen magasságú lehet ez az alagút. De nem a
föld alatti volt az első közösségi közlekedési eszköz a fővárosban, hanem már számos más közlekedési eszköz is megjelent. Már a reformkorban is volt egy-kettő, például a dunai átkelő hajózás a Karolina hajóval 1820-ban indult, 1832-ben omnibuszok közlekedtek, és aztán majd Budapest egyesülése után indult igazán nagy fejlődésnek a fővárosi közösségi közlekedés. A lóvasút 1866-ban, 1870-ben a sikló, 1874-ben a fogaskerekű vasút, 1887-ben a már említett villamos, és aztán 1896-ban csatlakozott a kisföld alatti. Hogyha itt a másik oldalra tekintünk, akkor itt láthatjuk a kiállítás egyik legérdekesebb és legértékesebb darabját. Amikor elindult ugye a föld alatti közlekedés, akkor 20 járművel, 20 kocsival vette kezdetét az üzem. Ebből 10 kocsi így nézett ki, mint amit itt mögöttem lehet látni, és 10 kocsi pedig, amit majd ott a mellette lévő kocsi prezentál nekünk. Az az érdekesség, hogyha ezt a kettőt összehasonlítjuk, hogy 10 kocsi ilyen barna színű faborítású volt, és 10 kocsi pedig sárga fémborítású kocsi volt. Ennek pedig az volt az oka, hogy amikor a föld alatti megépült, akkor 2 konkurens közlekedési társaság fogott össze, és közösen valósították meg a kisföld alatti megépítését, és hogy mind a 2 társaságnak a színei megjelenjenek, így a föld alatti kocsiain is ezt a 2 színt alkalmazták, így lett 10 barna és 10 sárga kocsi. Ugye, mint az előbb említettük, meg ha itt körülnézünk, akkor itt is ugye látjuk, hogy milyen alacsony ez a alagút. Hát ehhez kellett alkalmazkodni a kocsik megépítésénél. Görbített, úgynevezett hattyúnyak alakú alvázat alkalmaztak. Láthatjuk, hogy az áramszedője is speciális helyen kapott helyet itt az oldalán, illetve hogyha megnézzük a vezetőfülkét, akkor láthatjuk, hogy hát ez is eléggé szűkös, és szegény járművezető ugye csak ülőhelyzetben tudott a kocsiban tartózkodni. Amikor elindult a föld alatti közlekedés, akkor ezeket az ajtókat még a kalauzok működtették, hát nem egyszerű, én sem annyira tudom, kicsit erősebbnek kell ehhez lenni. Hogyha belépünk a kocsiba, akkor láthatjuk, hogy így nézett ki belülről egy jármű, gyönyörű faborítású, U-alakú ülésekkel, szerint alakították vissza, hogy az eredeti állapot szerint kinézett. Ebből a 10 kocsiból, a 10 faborítású kocsiból egy kiemelkedett a többi közül. Azt gondolom, hogy a többi is meglehetősen szép, díszes, elegáns jármű volt, de egy még ezek között is kiemelkedett, ez a kocsi pedig kifejezetten az uralkodó Ferenc József számára készült. 20-as pályaszámú kocsi, ez még díszesebb, még különlegesebb anyagokból készült, és csak az uralkodó utazott vele azon a bizonyos május 8-ai látogatás során. Aztán a későbbiekben még utazott vele kísérettel, családtagjaival. Később ezt a királyi kocsit időnként bevonták a forgalomba, de aztán a 60-as években végleg nyugdíjazták, és a későbbiekben szét is bontották, tehát ma már ez nem látható. Itt láthatunk néhány fotót azokról a kisebb lejáró csarnokokról, amiket a makett kapcsán említettem, és külön kiemelném még ezt a gyalogos felüljárót, ami a föld alatti felszíni szakasza fölött haladt át, mert hogy a föld alatti 11 állomása, eredeti 11 állomása közül 2 az a felszínen volt található, nem a felszín alatt. Az állatkerti állomás, illetve az Artézi fürdő, a későbbi Széchenyi fürdőállomás, és az állatkerti felszíni állomás fölött egy ilyen kis gyalogos felüljáró vezetett át, ami építészeti szempontból is nagyon érdekes, mert az egyik első vasbeton szerkezetű híd volt Magyarországon. Wünsch Róbert nevéhez fűződik egyébként, és ma is megtekinthető a Városligetben, de már funkció nélkül a csónakázautó mellett meg lehet tekinteni, de már a legtöbben nem tudják, hogy milyen szerepet töltött be annak idején. Ha
tovább haladunk a kiállításban, akkor a járművekről, a királyi kocsiról láthatunk számos fényképfelvételt, illetve néhány korabeli jegyet is, amit annak idején használtak. Először csak vonaljegyet lehetett vásárolni, és aztán 3 évvel később már szakaszjegyet is bevezettek, majd bérletet is lehetett használni. Külön érdekesség, hogy az első időszakban a megnyitásra terveztek jegyárusító automatákat is alkalmazni. A bécsi Stollwerk cégnek a cukorka automatáit, édesség automatáit szerették volna átalakítani, és ezt jegyautomataként alkalmazni a vonalon. Volt is erre néhány készülék kihelyezve a korabeli újságcikkek alapján. Hogy mi történt vele, azt nem lehet pontosan tudni, hát valószínűleg a tesztelés nem hozta várt sikert, nem váltak be a készülékek. Jó, ha tovább megyünk, akkor az alkalmazottakról láthatunk dokumentumokat, fotókat. Érdekesség, hogy föld alattinál alkalmaztak először forgalmi személyzetet a nők közül. Az első női kalauzokat 1915-ben az első világháború idején alkalmazták itt a Kisföld alattinál. És a kiállítás utolsó szakasza a későbbi történetet, a Kisföld alatti későbbi történetét mutatja be, átépítéseket, rekonstrukciós munkálatokat. Több felújításon is átesett a Kisföld alatti, az 1940-es években is. Második világháború után, majd az 56-os események során is szenvedett károkat, amelyeket azért ugye helyre kellett állítani. 2 nagyobb rekonstrukció pedig a 70-es években és a 90-es években történt. Az 1970-es években a teljes vonalat felújították, műszaki berendezéseivel együtt, a járműparkot lecserélték. Ekkor került a teljes vonal a felszín alá, és ekkor hosszabbították meg a Mexikói útig a vonalat, illetve ami még érdekesség, hogy ekkor tértek át a jobboldali közlekedésre, ami ugye a többi közlekedési ágazatban már 1941-ben megtörtént. Még ezt a kocsit bemutatnám, illetve élőben a vezetőállásos pótkocsit, mert hogy időről időre felmerült, hogy ezek a szólóban közlekedő motorkocsik hát nem tudják már ellátni azt a forgalmat, amit a megnövekedett utas igény megkövetelt volna, és végül is több megoldás közül arra esett a választás, hogy ilyen vezetőállásos pótkocsikat kezdenek alkalmazni. Ez 1960-tól közlekedett 1975-ig, amikor bevezették az új Ganz szerelvényeket. Köszönöm szépen a figyelmet, remélem, hogy a kiállítás tetszett, és ellátogattok hozzánk élőben is. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!